Van egy barátom, aki nagyon jó fej, és nagyon szerettük, hiába ment el, de az Isten miért őt vett el? Ezt nem tudjuk, de neked tudnod kell, hogy amíg élünk, az emléked bennünk, mert azt a napot gyászolva értjük át, és hiányzol nekünk, tudd meg, nagyon szeretünk, mert alig 2 éve ismerlek téged, de szívembe zártalak. Az ide kérlek is az összes barátok, sír utánad értsd meg a sírat, az kimegyek, szívem törik össze, hogy látom a földet, amivel betemettek téged, és mindig arra gondolok, hogy miért vettek el tőlem, s azon a napon könnyes szemmel néztelek álltam feletted, és fogtam a kezedet, és eszembe jutottak a régi szép évek. Nem engedjük el soha többé, egyszer már elment, ennyi nekem bőven elég. Emlék megmaradt, fájdalmas kép, hogy elmentél az égre, tekintünk és látunk téged, még szívünkben élsz. Várunk, de nem jössz már, és érezzük fáj még, de szívünk végén emléked örökké él. Tudom, hogy fentről látsz engem, béke veled testvér, mondtad a szemembe, s azon az éjszakán megszakadt a szívem, akkor mozdulatlan tested fogtam a kezembe, és itt néztelek téged, közelembe volt a fejed, s mondtam magamba, nem történhetett meg, emlékezel még arra a napra, mikor együtt mentünk a térre, a padra. De most, hogy már nem vagy köztünk, fáj nagyon, igen fáj nagyon a szívünk, alig múltál a 16, és a sors már is az egekbe ad. Hiszem, hogy ez csak egy álom, ha az égre nézek, téged látlak. Mikor eszembe jutnak a régi emlékek, könnyes szemmel élem át, hogy itt hagytál minket. És akárhol is voltunk, mi mindig nevettünk, és akármit csináltál, mi mindig szerettünk. Csak vitt téged az élet és a nagyoknak a hata, és belevittek téged a rosszba és a bajba, és a szórakozás miatt az életed ment kárba. Ez nem érte meg testvérem, és sírunk mi utánad. Megmaradt, fájdalmas kép, hogy elmentél az égre, tekintünk és látunk téged, még szívünkben élsz. Várunk, de nem jössz már, és érezzük fáj még, de szívünk végén emléked örökké él. Ha fáradt voltam, már reménytelen belül, merítettem, merítő volt mindenem, haver, barát vagy csapattárs, az élet játékába vele voltam párba. De meddig hangzik el a fogós kérdés, mert megragad, válaszolni nem bírsz, inkább elfutsz vagy elbújsz előle, mert érzed előre, nem lesz itt belőle semmi jó vagy rossz, ami kárt mutat, mert a gonosz elvitt és nem engedi már vissza többet. Közénk értünk, mert kellett végignéznünk, ahogy elmész tőlünk, mindig melletted leszünk. Peace. Minden nap, mikor felnézek az égre, eszembe jutnak a régi emlékek. Újra átélem vissza a múltba, az eltöltött percek visszatérnek újra meg egy borongos nyári éjjelen felfordul az életem, karba tett kézzel álltam és kérdeztem, hogy miért történt meg ez pont velem.